Szerintetek van bármilyen valódi hatalma a döknek az iskolába? Mennyire nyitottak a diákok az önkormányzatuk felé? Tudod egyáltalán, hogy mit csinál a dök? Sziasztok, én Angyal Alma Amanda vagyok, a Vízműdök egyik új tagja. Sziasztok, én Csató István Patrik vagyok, a Gál Ferenc Egyetem szakképzőiskola, gimnázium és kollégium egyik tanulója. Én már 3 éve vagyok benne a diák önkormányzatban, ebből 2025-26-os tanévben lehetőségem volt jelentkezni a elnökségre a kollégiumban, amit sikeresen megnyertem. Sziasztok, én Balogh Tamás vagyok, a Széchenyi István két tanítási nyelvű technikum és kollégium iskola tanulója, és én soha nem voltam a DÖK tagja, és nem is tudok róla sok mindent. Most a Gál Ferenc Egyetem által rendezett médiatáborban lehetőségünk adódott, hogy indítsunk egy ilyen témájú beszélgetést. Kezdjük hát az alapokkal. Meg tudnál nekem fogalmazni, István, mi is a DÖK igazán? Milyen feladatokat lát el az intézményben? Főként programok szervezésével, illetve a diákok kapcsolattartásával és az egyéb olyan dolgokkal, amiket meg tudunk mi is valósítani, és nem muszáj olyan tanárokat vagy éppenséggel olyan embereknek szólni, akiknek mást kellene elvégezni. Amit mi is meg tudunk oldani, azt nekünk, vagy mi is meg is oldjuk. Te hogyan látod az iskolát DÖK munkáját, mint hétköznapi diák, Tamás? Én úgy látom, hogy csak a programokat igazából, tehát nem látom, hogy mit csinálnak, amikor mondjuk szervezik a programot. Én csak a élőbe látom a programot. És mit gondolsz, hogy nálatok a DÖK felépítése milyen? Szerinted egy összetartó csapat, és jól rendezik a programokat, összeszedettek, vagy teljesen szétszóródott a diák önkormányzat nálatok? Szerintem nagyon összeszedettek, és nagyon összetudnak tartani, és szerintem nagyon élményes programokat tudnak szervezni. Sok iskolában van az úgy, hogy a diákok úgymond elvesztik az érdeklődést a DÖK irányába. Szerintetek miért lehet az, hogy most már egyre kevesebben élvezik a diák önkormányzat által szervezett programokat, és hogy egyre inkább csak unják az egészet, és nem vesznek részt rajtuk aktívan? Én ezt meg tudnám cáfolni, mivel szerintem a DÖK-re van nyitottság, csak a diákok vannak hátrányban, vagy nem hátrányban, igazából ők. Tehát a diákoknak van főként a hangsúly, hogy ők mennyire szeretnék ezt az egészet, mert mi hiába csinálunk nekik 30 darab programot, hogyha ők ebből nem jelennek meg, vagy nincs meg a létszám, ami miatt meg kéne csinálnunk nekünk ezt az adott feladatot. Én felőlem, én úgy látom, hogy a diákok nem nagyon hallanak róla, meg hogy nem is érdeklik annyira, mert már megunták, és nem látják az értelmét, hogy elmenjenek az ilyen programokra. És akkor már egyáltalán nem is adtok neki esélyt, vagy legalább próbálkoztak, és megnézitek, hogy milyen? Hát én el szoktam menni egy pár baráttal. Szerintem egyébként az is benne van, hogy a mai fiatalok figyelmét egyébként nagyon nehéz lekötni hosszú időre. Tehát, hogyha nem tudom, az első fél percben akár, vagy az első percben nem tudod lekötni a figyelmét, vagy felkelteni az érdeklődést, akkor ott már szinte buktuk az egészet, úgyhogy nem tudom, ti erről mit gondoltok, hogy mennyire nehéz felkelteni a diákok érdeklődését az ilyen programokon? Egyébként szerintem akit érdekel, meg szeretné ezt az egészet, úgyis el fog jönni, én ezt úgy tartom, de tehát nyilván akik olyan állapotban vannak, vagy úgy állnak az egészhez, hogyha egy sima évnyitóra nem fognak eljönni, azoknak hiába csinálsz iskoladiszkót, úgyse fognak eljönni. A legtöbb tanulóval az a baj, hogy ráfüggöttek a közösségi médiára, és nem akarnak sehova menni, csak otthon ülni és pörgetni a TikTokot vagy az Instagramot. Egyébként sokak szerint ugyanarra lehetünk figyelmesek a diáknapoknál, mint a DÖK-nél. Egyre kevesebb az érdeklődés, ennek ellenére elvárás, hogy legyenek programok, rendezvények, és persze, hogy induljunk a diáknapokon. Sokan vannak azon a véleményen, hogy ezek az események régen sokkal nagyobb élményt jelentettek. Ti ezt hogy látjátok? Máshogy az biztos. Tehát én most saját magamtól tudom felhúzni 3 éve, amikor tényleg ide kerültem még csak sima DÖK-be, vagy éppenséggel, mint diák, akkor már más volt az egész, mert akkor még volt élet, de ahogy most tényleg Tomi is megemlítette,
hogy bekerül ez jobban képviseletbe lett a internetes platformok. Ennek viszont vannak a hátrányai, nagyon sokan vannak csak a telefonba bújva, nem mindenki fejti ki a véleményét, vagy éppenséggel nem jönnek el ezekre a rendezvényekre. Nem vagyok itt sokáig, úgyhogy nem tudom, hogy régen milyen élmény volt, de én úgy látom, hogy közgében mai nap is nagyon nagy élmény, és nagyon sokan elmennek. És mit gondolsz a diáknapokról, mármint úgy értve, nálatok tavaly a közgé megnyerte a Garabonciás napokat, az Igen. bizonyára egy nagyon nagy dicsőség lehetett, és hogy ehhez kapcsolódóan ugyanakkora a lelkesedés, idén is gondolom biztos készülnek majd a Garabonciás napokra, és minden erőt belevetve fognak majd részt venni. Hogy látod ezt? Hogy... Hát én úgy látom, hogy nagyon próbálkoznak, hogy már készülnek a Garabonciás napokra. Én szeretnék felszólalni egyébként, köszi. Tehát, hogy mi ez a Garabonciás napok, vagy ez miben nyilvánul meg? A Garabonciás napok az Békés Csabának a legfontosabb diákrendezvénye, tehát biztos nálatok is vannak diáknapok, és nálunk ez arról szól, a diáknapok az iskolák részéről, hogy kijutunk majd ki a Garabonciás napokra, és ott pedig ugyanezt eljátsszák, hogy stábok hozzák a programjaikat, hozzák a témájukat, és egy ilyen városszintű diáknapokat rendezünk. És a dőknek ebben mi a feladata? A dők minden iskola a saját diák önkormányzatával próbálja támogatni a stábokat, és mindig próbálják rávenni a diákokat, hogy együtt közösen kimenjünk a diáknapokra, minél több ember részt vegyen ebbe, mindig amúgy kisebb-nagyobb sikerekkel, de ők próbálkoznak arra, hogy minél több közönsége legyen a stábnak a diáknapokon, ugyanis erre is figyelnek a zsűrik, hogy mennyire keresett egy program, vagy mennyire élvezik azt a diákok. Köszönöm szépen. És most elérkeztünk a legfontosabbra, hogy hogyan tudunk ezen változtatni. Minél színesebbé próbáljuk tenni, hogy meglegyen, tehát, hogy kör-e-mailt küldünk ki a osztályfőnököknek, és ők továbbítják nekünk az adott információt, hogy mi az, amit szeretnének, mi az, amit látnának a kedves diákok, és ennél próbáljuk meg azt, hogy tehát minél nagyobb kereslet legyen egy adott dologra, vagy egy adott, mit például most mondtátok ezt a Garabonciás napokat, tehát egy ilyen napot véghez vinni, és ennyi a lényege igazából, hogy minél többet lehessen csinálni, mi mindent megteszünk annak érdekében, csak ahhoz a diákok is kellenek. Én szerintem azért sok résztvevő a dökön, mivel sok ember nem nézi meg az e-mailjét, és nem érdekli semmi, és inkább otthon vannak, és fekszenek az ágyba, és pihennek. Hát egyébként nálunk a vízműbe egyébként a dök próbálkozik, legalábbis én most léptem be, eddig még csak egy dökgyűlésen voltam, úgyhogy én szinte külső szemlélő vagyok. Ettől függetlenül még beszéltük azt, hogy szeretnénk mi a vízműben létrehozni egy diáktanácsot, ami abból állna, hogy minden osztályból 2 képviselőt hivatnánk, és ők elmondanák, hogy az osztályban milyen problémákra lettek figyelmesek, illetve hogy mind szeretnének változtatni, mert az ilyen panaszládák sajnos nem működnek, mert a vízműsök nem nagyon szeretnek írni, vagy csak elkerüli a figyelmüket az a kis ládikó. Ettől függetlenül még szeretnénk bevonni a diákokat a döntésekbe, és szeretnénk elérni azt, hogy tényleg mindenki úgy érezze, hogy számít a véleménye, és mi az iskolák közötti kapcsolatokat is próbáljuk erősíteni. Méghozzá most is lesz egy programunk a begesekkel, ugyanis nekünk volt egy ilyen pályázatunk, és mi most velük együttműködünk. Méghozzá egy ilyen amerikai témájú, stílusú ilyen pikniket fogunk rendezni, ahol egyébként nagyon sok diák egyébként kötetlenül részt vehet, nem feltétlenül vízműsök vagy begesek, és igazából csak egy kis szórakozást szeretnénk létrehozni a begesekkel, és egyébként én annak is örülnék, hogyha ennél, tehát minél több programra törökednénk, nem csak a begesekkel, nem csak a pályázat miatt, hanem közvetlenül, tehát szerintem minden diáknak van
más ismerőse más iskolákból, és szerintem jó lenne, hogyha nem csak a garabanciás napokon lehetne összegyűjteni a diákokat, hanem mondjuk egy közvetlen délutáni programon, esetleg egy bálon, vagy mondjuk szerintem bál van, de ettől függetlenül bármilyen programot rendezni, közös meccseket esetleg, mert a sportot mindenki szereti, és így összehozni a diákságot. Ti erről mit gondoltok? Megérni ezt? Szerintem egyébként ez nagyon jó ötlet, de ezt viszont nem... Én arról mondanám, hogy ez már nem a diák önkormányzatnak a köre. Tehát itt a vezetőségnek kellene összebeszélni, hogy minden iskolából meg legyen hívva mindenki. Nyilván ezt mi is meg tudjuk oldani, csak mi nem vagyunk akkor annyira hitelesek. Ezt tehát meg kellene is, mert lenne rá vevő, meg úgymond a diákok is szerintem élveznék, csak ehhez tehát itt nem csak mi kellünk, mint diák önkormányzatosok, hanem úgy mindenki. Én úgy gondolom, hogy a dök az valahogy valamennyinél le lehet kötve, tehát muszáj lekötni valahol a dököt is, és szerintem is, ahogy István mondja, a vezetőségnek kéne összeállnia. De egyébként szerintem ezt a diák önkormányzatnak kellene kezdeményeznie. Nem nekünk kellene elintéznünk, de szerintem a mi kezünkben van az, hogyha a diákok nyitottak valami ilyesmire, akármilyen programkereten belül, és szeretnének ilyet csinálni, akkor nekünk kell ezt elintéznünk, elindítani. Nyilván, tehát az indítást azt megcsinálhatjuk mi is akár, vagy a diák önkormányzat, de viszont a nagyobb része az már nem csak rajtunk múlik. Tehát, hogy itt olyan dolgokat nem tudunk megcsinálni, vagy megvalósítani, amihez már igazából nincsen feladatkörünk. És szerinted hol zárul le a dök feladatköre? Tehát meddig mehetünk el mi? Nyilván mi nem hozhatunk be olyan dolgokat a iskola területére, vagyis hát így tehát nem hozhatunk be olyan dolgot az iskolának a szabályzatában, nem hozhatunk be olyan dolgot, amiben tehát az iskola szabályzatát mi már nem tudjuk átiratni, hiába van olyan dolog, ami például nem csak az iskolákon múlik, hanem nagyobb az iskoláknak is a felső vezetőjén múlik. Természetesen, de hogyha mondjuk nálunk Csabán a Ligetben nagyon sokat szoktak programokat rendezni, és ott is közrejátszik a vezetőség természetesen, de ott nem kell semmilyen szabályt megváltoztatnunk azért, hogy mi programokat rendezhessünk. És ez szerintem még beletartozik a mi hatáskörünkbe, és szerintem ezt meg is érné egy diák önkormányzati kereteken belül elindítani ezt az eljárást, mert szerintem tényleg érdekelt lenne, és keresett a diákok körében. Szerintem is megérné, tehát ez minden esetben én pozitívan állnék ehhez a dologhoz. Ez nem csak igazából tényleg. Én azt mondanám, jó, ezt te tudod, nálatok lehet megint más a diák önkormányzat, de nálunk így nem engedélyezett semmi. Hogy mi csak így szabad kezet kapunk valamire, és azt véghez vinni. Tamás, te hogy gondolod, a ti önkormányzatotok mennyire lenne erre nyitott, hogy diákok által indított, majd a diák önkormányzat által szervezett programokban közösen részt vegyünk, tehát az iskolák között? Hát én ezt nem tudom, de lehet, hogy lenne rá egy kis esély, hogy ezt megengednék, de nem biztos. Még min változtatnátok egyébként? Tehát ez most így oké, hogy a programok és a diák önkormányzat általi programok, de még min változtatnátok? Szerintem itt még van még bőven, tehát szerintem én a social médiát is megerősíteném, és több rövid tartalmú, viszont jelentőséggel bíró videót posztolnék az iskoláknak az oldalaira, vagy egyébként szerintem az iskoláknak saját TikTok profiljuk, vagy Insta profiljuk nincs is, csak a diák önkormányzatnak. És az is lehetne, hogy maga az iskoláról ilyen ismeretterjesztő, vagy programokat, amit nem a DÖG szervez, hanem az iskola. Én ebbe tudnék cáfolni, mert nálunk van Instagram profil is, van TikTok profil is, és nálunk nagyon pörög a Facebook csoport is, mármint a Facebooknak a oldala, a Gál Ferencé, szóval nálunk egyébként pörög minden, csak nagyon, tehát tényleg itt most már hiába akarunk millió meg egy dolgot csinálni,
hogyha itt vagyunk, most mondok valamit egy 500 fővel, és abban megjelenik 50. Ezt én is tudnám cáfolni, mivel a közgének is van Instagram oldalja, Facebook csoportja, és még TikTok oldala is, de én nem tudok belenyúlni, hogy mit tudnánk változtatni, úgyhogy nekem jó, ami van. Félreértéstelenség, Facebook csoportja és Facebook profilja a vízműnek is van. Én viszont Instagram profillal még nem találkoztam a vízművel, úgyhogy ezt majd lehet jelzem a diák önkormányzatnak. Illetve arról mit gondoltak, hogy mit gondoltok arról, hogy a diákságot mennyire lehet belevonni magába a DÖG munkájába? Például díszletezésről, ha szó van, akkor szerintetek arra hajlandóak lennének a diákok, hogy osztályonként, mondjuk osztályfőnöki órákon ilyen kisebb díszeket csináljanak, vagy megérnie egyáltalán a diákokat belevonni az ilyesmibe? Kreativitás, az szerintem minden diákban benne van, főleg a 9-esekben, akik szeretnének még egy kicsit élni, de viszont onnastól kezdve a nagyobbak felé viszonylatban nézve szerintem már nem lenne ez megoldás. Én úgy látom, hogy a közgébe, hogyha díszletezni kell, vagy bármi ilyesmi, akkor mindenki próbál besegíteni, és mindenki csinál valamit, és kiveszi a részét. 3 különböző szempontból néztük meg a DÖG-öt, egy belső, egy új és egy külső szemmel. És talán ez mutatja meg, hogy a probléma összetett, de nem megoldhatatlan. Szóval, ha legközelebb látsz egy DÖG programot, lehet érdemes adni neki egy esélyt. Köszönjük a figyelmet, sziasztok! Hello. Sziasztok!